A fekete nadálytő, így van, a Symphytum officinale. Hát ezelőtt 250 évvel élt egy svéd botanikus, a Linné Károly, és ő adta a kettős nevet a növényeknek, állatoknak, az embernek is, némelyiknek a homo sapiens, a gondolkodó embert. Ez a Symphytum officinale, amelynek officinale nevet adott, azt már akkor gyógyításra használták 250 évvel ezelőtt. Ennek a gyökerét kell gyűjteni télen, itt rengeteg van belőle, a fűzfák környékén főleg, de itt is egy gyönyörű szép tő. Fekete a gyökere, ezért hívják fekete nadálytőnek. Nadálytőnek meg azért, mert a pióca is fekete, ami mocsárba él, és régen azt hitték, hogy ebből lesz a pióca. A piócát is használják gyógyításra, véralvadásgátló anyagot tartalmaz, úgyhogy a lábszárfekére köpőzésre használták, ezt viszont a fekete nadálytövet minden csontból kiinduló fájdalom csillapítására lehet használni. Csonttörésre, főleg utókezelésre. Egyszerű a kenőcsöt készíteni belőle, összeaprítják, összekockázzák a gyökerét, beledobják a forró zsírba, hagyják kihűlni, egy óra múlva megint fölforralják, megint kihűl, és már is kész a nadálytő kenőcs. Úgyhogy nem kell a patikába megvenni, érdemesebb otthon elkészíteni. Kis kékvirágú növényből érdemes gyűjteni ebből is, megdörzsölöm, adják tovább és szagolják meg, hoppá, de itt van lent bőven belőle. Nagyon érdekes illata van, nagyon jó kölgés csillapító, ez a kerekrepkény, Glehoma hederacea. Rengeteg illóolajat tartalmaz, és inhalálásra is jó, megfázás esetén. Így van, a kabóca, az dolgozik rendesen. Repkény, adom tovább. Így van, a kerekrepkény. Aztán ez, ami mellettem nagyra nől, ugyancsak még legalább 30 centit nől, mire megérik a magja, a lósóska, vagy lórom. A Rumex patientia, a termését és a gyökerét gyűjtjük, nagyon jó hasmenés gyógyítására, csillapítására, vérhasra is. Megyünk tovább. A szappanfű, vagy szappangyökér. Régen a gyökerét mosásra használták, nagyon jó habzik, feloldotta a koszt a ruhába. Tulajdonképpen a teákhoz akkor használjuk, ha kérget, gyökeret főzünk, forrázunk, hogy hamarabb feloldódjon, ebből kell hozzátenni a szappangyökérből. Tisztán ezt sose használjuk teának, ezt mindig keverékként.